Good evening, everybody. Continuing our study in the book of Genesis. We're in Genesis 34 this evening. Folytatjuk tovább Mózes első könyvében az utazásunkat. A Mózes első könyvének 33. fejezet. 34. fejezet, legpontosabban. It's probably one of the saddest incidents in the book of Genesis. Ez a Mózes első könyvében talán az egyik legszomorúbb esemény. And it all began with Jacob making a bad decision. És ez azzal kezdődött, hogy Jákob egy rossz döntést hozott. Jacob was told to go back to his family, to go back to the promised land. Jákobnak megmondta Isten, hogy térjen vissza az ígéret földjére a családjába. He met with his brother Esau. Találkozott Ézsauval a testvérével. By the grace of God, they reconciled. És Isten kegyelme által kibékültek. There you go. Isten kegyelme által kibékültek. And Esau said, "Hey, come with me. I'll take care of you, your family, and we'll have one big family, and everything will be great." És azt is mondta, hogy én majd gondot viselek rólad, és egy nagy család leszünk, és minden rendben lesz. And Jacob was, well, okay, sure, but you go ahead and we'll follow behind, because I've got little kids, and I've got all these cows and sheep and everything. Jákob meg azt mondta, hogy te csak menj előre, nekem itt vannak ezek a kisgyerekek, kisállatok, stb. Lassan haladunk. And we'll catch up. Úgyhogy majd utolérünk benneteket. Jacob never caught up. De valójában Jákob sose ért Jacob utol. decided to settle down with his family for a time in the area of Shechem. Hanem Shechem környékén, úgy döntötte helyett Jákob, hogy ahelyett, hogy beírja a testvérét, hogy Shechem környékén telepedett. Shechem is technically in the promised land. Ez valójában már az ígéret földjén van. So he's technically there, but it's not the best place for him to be. Tehát már technikai értelemben az ígéret földjén van, de nem az a legjobb hely, ahol lehetne. And we're going to see that because he was in a bad neighborhood with carnal people, it affected his family. És mivel nagyon rossz szomszédságba került testies emberek közé, ez hatást gyakorolt a családjára. Now Dinah, the daughter of Leah, whom she had born to Jacob, went out to see the women of the land. And when Shechem, the son of Hamor the Hivite, the prince of the land, saw her, he seized her, and he lay with her, and he humiliated her. And his soul was drawn to Dinah, the daughter of Jacob, and he loved the young woman and spoke tenderly to her. So Shechem spoke to his father Hamor, saying, "Get me this girl for my wife." So stop there. Az első 4 vers a 34. fejezetben. Kiment pedig Dina Leának leánya, akit Jákobnak szült, hogy meglátogassa annak a földnek leányait. És meglátta őt Sikem, a hívi Harmónnak, az ország fejedelmének fia, és elragadta őt, és vele hát, és erőszakot tett rajta. És teljes szívéből ragaszkodott Dinához, Jákob leányához, és megszerette a lányt, és szívhez szólóan beszélt vele. Szólt pedig Sikem az atyának, Hámornak, vedd nekem feleségül ezt a leányt. Dinah was in a new neighborhood. Dina ugye egy új szomszédságba került. She had an opportunity to meet some new friends. És lehetősége nyílt új barátokra szert tenni. When it says she went out to see the women of the land, the inference is negative. Tehát amikor arról van itt szó, hogy meglátjuk ennek a földnek a leányait, akkor ennek van egy negatív fűszerezettsége. See, it was her grandmother, Rebecca. Ugye a Rebecca volt a nagymamája. Who said to Isaac about their son Jacob, "Don't let him marry a woman of this land." Hogy ugye éppen Rebecca mondta az édesapjának, ugye Jákobnak, hogy erről a földről Izsáknak, hogy a Jákobról, hogy Jákob ne eföldi nő vegyen feleséget. Eföldi nőt vegyen feleséget. So the inference is the women of the land were bad. Tehát, vagyis az volt ennek a mellékzöngéje, hogy a környékbeli nők azok rosszak voltak. And it's the same thing here. És itt is erről van szó. She was going out to make friends with some people that weren't going to be good for her. Tehát kiment Dina is, barátságot kössön olyan emberekkel, akik nem voltak jó hatással rá. We know that the Bible says
bad company corrupts good morals. És tudjuk, hogy a Biblia azt mondja, hogy a rossz társaság is megrontja a jó erkölcsöt. Yeah. We know that we need to choose our friends wisely. Tudjuk, hogy bölcsen kell barátokat választanunk. Because the fact is, we're influenced by the people we're around just as much, if not more, than we influence them. Vagyis ugye a lényeg az, hogy mi magunk is, tehát bennünket is befolyásolnak azok az emberek, akik körülöttünk vannak, ugyanannyira legalább, mint amennyire mi befolyásoljuk And so you need őket. to look at your friends. Tehát érdemes körbenézni a barátok. And I'm not talking to között. people on Facebook. Nem a Facebook barátok, I'm talking to those actual people you see and you talk to. hanem azokkal a valóságos, tehát akikkel a valóságban beszélt, valóságban találkozom. What kind of friend are they to you? Milyen barátaid ők neked? Are they edifying to you? Are they helpful? Are they good for you? Jók neked, segítenek, valami jót hoznak ki belőle? Or do they just lead you into sin and foolishness? Vagy butaságba visznek téged? Those kinds of friends who lead you into foolishness and sin are probably not good friends. Akik ilyen butaságba visznek téged, azok nem jó barátok. Nem csak butaság, bűnbe is. Bűnbe visznek. And so we need to be wise in who we spend our time with. Tehát jó kell értenünk azt, hogy kivel érdemes az időt Now, tölteni. I'm not saying you can't have Christian friends. I've got a ton of Christian friends. Nem azt mondom, hogy nem lehetnek keresztény barátok. Nem keresztény barátok, Tehát nem sorry. keresztény barátaink, tehát egy rakás nem keresztény barátom van. I mean, I've got friends who are not yet Christians who I absolutely love and they absolutely love me. Mert vannak olyan barátaim, akik még ugye nem keresztények, de nagyon szeretik egymást, ők engem, én őket. Who I'm totally happy to hang out with them anytime. És nagyon jó bármikor velük lenni. And we should have friends like that. És kell, hogy legyenek ilyen It's part of barátaink. being missional. És ez része annak, hogy misszionárus It's part of vagyunk a just világon. sharing your life and sharing the gospel with other people who don't yet know Jesus. Hogy megmutassuk a fényét Jézus Krisztusnak azoknak számára, akik még nem ismerik. But we need to be careful of those people who are always encouraging us to do stupid things. De óvatosnak kell lennünk azokkal az emberekkel, akik mindig arra bátorítanak bennünket, hogy butaságokat csináljunk. Sometimes there will come a time in a relationship or friendship where you just have to say, I can't hang out with you anymore. Úgyhogy lehet, hogy lesznek olyan kapcsolatok, olyan barátságok, amikor azt kell mondani, hogy többet nem tudok veled lenni. Dinah is going to hang out with some bad girls and bad things are going to happen to her. És akkor Dina pedig próbált olyan nőkkel együtt lenni, akik nem tettek jót neki, és ennek következtében olyan rossz dolgok történtek vele. And Shechem, the son of Hamor the Hivite, the prince of the land, saw her, he seized her and he raped her. Tehát ugye Sikem, a hívi Harmonnak, az ország fejedelmének fia pedig látva őt, egyszerűen megerőszakolt, elkapta és megerőszakolt. We think of rape a lot in a situation like this. He might not have known her, but he saw her, she was beautiful, and he forced himself upon her. Ugye gyakran úgy gondolunk, vagy úgy gondolhatunk erre a megerőszakolásra, hogy nem ismerték egymást, ez az ember nem ismerte a nőt, de meglátta, megtetszett neki, szép megtalált, és ezért rákényszerítette magát. That's the majority of times when rape happens to a girl, it's not from a stranger. De a többségében az erőszak tevéseknek nem idegentől származik. Statistically speaking, the majority, the overwhelming majority of women who are sexually abused or raped, A statisztikai értelemben a messze nagy többsége az ilyen eseteknek, tehát akik átestek visszaéléseken, szexuális erőszakon a nők közül, are abused by somebody they know. azt általában olyan ember követi el, akit ismernek. A family member, a family friend. Családtag, családbarátja. I was disgusted last week. Úgyhogy múlt héten nagyon megundorodtam. I get a lot of my news on Twitter. Nagyon sok mindent a Twitteren kapok. I get my news
about Hungary and my news in America. I like to follow news around the world. I like to be informed of what's going on. Szeretem követni a világ alakulását Amerikában, Magyarországon, meg egyáltalán. I saw this case of a man in America. És láttam egy emberek az ügyét Amerikában. He had kidnapped and abused his 7-year-old niece. A 7 éves unokahúgát erőszakot és visszaélést követett el. I mean, the guy, string him up on a tree, hang him. That's what I say. Én azt mondanám, hogy kivel az utcára, az felakasztani. You know, absolutely disgusting human being. Egyszerűen undorító emberi lényként. But it was, what even made it even more disgusting was it was his niece, a family member. De ami még undorítóbb, hogy családtag, unokahúgával tette. And the majority of time when sexual abuse happens, és az esetek többségében, amikor megtörténik az ilyen visszaélés, it's a family member. It's somebody known to the child. Akkor az valamilyen családtag, valaki, akit a gyerek ismer. It might be a teacher or somebody in authority. Vagy egy tanár, vagy valaki, aki ugye így fölötte áll annak a gyerek. You know, and so this is why, especially as parents, you're going to need to be wise about where your kids stay. Ezért kell főleg szülőként bölcsnek lenned, hogy hol tölt időt a gyermek. Who's around your kids when you're not there? Amikor nem vagy vele, akkor kivel tölt időt Countless of children around the world, boys and girls, mert megszámolhatatlan gyermek, mind fiúk, mind lányok, have been abused during sleepovers. Történt ilyen alvások délután. Pijama partikon. Pijama partikon szenvedtek ilyen erőszakot. You know, and so you gotta be wise with who you're gonna let around your kids. És nagyon bölcsnek kell lenni, tehát, hogy ki az, akit engedünk a gyermek köré. You know, I know for me, if I'm out in public with my kids, én tudom, hogy amikor én nyilvánosság előtt vagyok. I'm always looking at people as, okay, are they going to touch my kid? You touch my kid, I'm going to hit you. Hogy gyakran úgy nézegettem az embereket, hogy na, ha ez hozzáérne a gyermekemhez, akkor biztos kapom. You know, if I see somebody strange, ha látok valakit furcsán, if I see somebody that I judge as a threat, even though I'm there, I'll tell my kids, here, now, and I'll say in a tone of voice, and they understand that they're with me. Tehát ha látom, hogy valakinek a viselkedése furcsa, és én úgy ítélem meg, ha így van, ha nincs, hogy ő egy nagyon fura ember, és ez kialatszik angolban, a gyerekeknek azt mondja, már pedig itt a helyetek mellettem, akkor ők ezt meg is értik belőle, és azonnal oda is jönnek. A hangnememből. Igen, a hangnememből. And so that's just in public, and how much more should we know those people who we're entrusting our children to? De ezek ugye ilyen nyilvános helyeken történnek, tehát mennyivel inkább igaz ez olyan helyekre, ahol a gyermekeink nem nyilvános helyeken vannak. I know, we're a small church. Tehát akikre rábízunk a gyerekeinket. Tudom, hogy nagyon pici gyüli vagyunk. And I know those people who are faithfully serving week in and week out, serving in the children's ministry, we know them. Ugye nálunk a gyülekezetben, akik a gyerekek felé szolgálnak, azokat ismerjük. But in larger churches, and I know especially in American churches, de tudom, hogy nagy gyülekezetekben, különösen amerikai gyülekezetekben, if you want to serve in the children's ministry, ha gyerekszolgálati tag akarsz lenni, they're going to run a background check on you. Akkor megnézik a hátteredet. They're going to ask for an erkölcsi. That's what a background check is. They're going to make sure you don't have any incidents that you've ever hurt a child. Tehát, hogy soha nem történt a múltadban olyasmi, amikor te gyermeket bántalmaztál volna. And that's wise. És ez bölcs. I remember years and years ago, this is way before I had children. És messze, ugye, tehát sokkal több évvel korábban, mint hogy gyermekeim lettek volna. There was a young man in our church. Volt egy fiatal ember a gyülekezetben. This was like 14 years ago, something like that. Valami ilyen 14 évvel ezelőtt. And Német Laci was here at the time, and he was helping me. Abban az időben Német Laci volt a segéd. And he was talking to this guy. És ő beszélgetett ezzel a sráccal. And he was a little strange. Kicsit fura volt a srác. And then he admitted that he liked children.
És akkor ő bevallotta, hogy ő vonzódik a gyermekekhez. Lotzi's upstairs talking to this guy. I'm downstairs. Lotzi calls me up and says, dude, you got to get up here. És akkor Laci, amikor ezt megbeszélték, ő fönt volt, én lent voltam, azonnal hívott a Laci, hogy gyere föl, mert ezt látnod kell, vagy hallanod kell. And so I went up, talked to the guy. Fölmentem, beszéltem a sráccal. I asked him, is this true? Megkérdeztem, hogy igaz ez. He said yes. Azt mondta, igen. I said, okay, goodbye. You're no longer welcome at this church. Mondtam neki, hogy oké, viszlát, többet nem vagy szívesen látva itt a gyülekezetben. He said, well, can I go get my jacket? Kérdezte, hogy fölvettem a kabátomat. I said, no, I will get it for you. You will walk out this door because I am not going to put any of our children in danger. Nem, még a kabátodat is én fogom odaadni, mert semmilyen gyermekemet nem akarom kitenni veszélynek. You know, and I don't want any of our kids to ever be in danger at our church. Egyik gyermekünket se szeretném, ha valahogy is veszélynek lenne kitéve a gyülekezetben. You know, God's blessing our church with a lot of children. Isten nagyon sok gyermekkel áldja meg a I gyülekezetet. mean, last week we had 11 children in the children's ministry. Múlt héten 11-en voltak a gyerekszolgálatban. Unfortunately, Nori was by herself. Sajnos Nóri egyedül volt velük. But we're gonna, you know, as we have more children, És ahogy lesznek még többen, and we hopefully by the grace of God will have more helpers in the children's ministry. akkor Isten kegyelméből reméljük, hogy még több kisegítője lesz a gyerekszolgálatnak. You better believe that I'm going to protect our kids. Akkor jól elhiszed, hogy meg fogom védeni a gyerekeinket. You better believe that it's not just going to be anybody up there with your children. Hogy nem lesz fönt csak úgy valaki. Because you know what? Because my children are up there too. Az enyémek is ott vannak. And I don't want anything inappropriate happening to my children either. És nem szeretném, hogyha bármi fura történne fönt, ami nem jó. And I point this out. I talk about this because sexual abuse and rape is way more common than we want to believe. És azért beszélek erről, mert a szexuális visszaélés és az erőszak a sokkal gyakoribb annál, mint amit hinnénk. You know, and people, they're ashamed if it happens. És az emberek, ugye ez nagyon komoly szégyenbe taszítja őket. You know, and it happens to men and women, boys and girls. Fiúkkal, kisfiúkkal, kislányokkal egyaránt történik. You know, and I honestly, I don't know how to deal with it. És valójában őszintén szóval nem igazán tudom, hogy I've never dealt with somebody who's come to me and said, Kyle, you know, I've been abused. Tehát, hogy mit kezdjek ezzel. Soha nem jött még úgy oda senki hozzám, hogy Kyle, figyelj, belem történt ilyen visszaélés. You know, and I know and I trust by the grace of God when that happens, I'll be able to help. És őszintén remélem, hogy Isten kegyelme által, hogy ha ez mégis megtörténne, akkor képes lennék segíteni. But it's something that unless you talk about and confess and open up, it's going to eat you up inside. De biztos vagyok benne, hogyha ilyesmit, tehát amíg meg nem vallod, amíg el nem kezdett feldolgozni, ez belülről nagyon mélyen megeszt téged. And you don't have to confess it like you committed a sin. You didn't commit a sin. You were sinned against. És nem úgy, mint egy bűnt, mert itt nem te vétkeztél, hanem ellened vétkeztél. And you can feel ashamed. És lehet, hogy ennek ellenére nagyon mélyen szégyelled magad. But one of the great things about Jesus is Jesus takes away not only my sin but my shame. De ami Jézus miatt nagyszerű, hogy ő nem csak a bűneimet, hanem a szégyenemet is elvette. He rapes, Shechem rapes Dinah. Tehát Sikem megerőszakolta Dínát. And then his lust turned into affection. He wanted to marry her. És akkor vonzalommá vált a vágyakozása, és feleségül akarta venni. And he spoke to his dad, said, "Dad, get me this girl as a wife." És az édesapjának mondja, hogy hadd lehessen a feleségem ez a lány, vedd meg nekem feleségül. Now Jacob had heard that he had defiled his daughter Dinah, but his sons were with his livestock in the field. So Jacob held his peace until they came, and Hamor, the father of Shechem, went out to Jacob to speak with him. The sons of Jacob had come in from the field as soon as they heard of it, and the men were indignant and very angry because he had done an outrageous thing in Israel by lying with Jacob's daughter. For such a thing must not be done. A 7. versig. És meghallotta Jákob, hogy megszeplősítette a lányát Dínát.
Fiai pedig a mezőn voltak a jószággal, ezért veszteg maradt Jákob, míg azok megjöttek, és kiment Hámor, Sikem atya Jákobhoz, hogy beszéljen vele. Jákob fiai pedig megjöttek a mezőről, és amikor meghallották a dolgot, elkeseredtek, és nagy haragra lobbantak azért, hogy csúfságot tett Izraelben azzal, hogy Jákob leányával hát, aminek nem lett volna szabad megtörténnie. If I ever heard of somebody doing this to my daughter, Ha én valaha ilyet hallanék, hogy valaki ilyesmit tesz a lányommal, I kid you not, nem viccelek, I would kill them. megölném. And I would start a prison ministry from the inside. És akkor belülről kifelé, pontosan belülről szolgálnék, kezdenék börtönmissziót. I mean, that's how strongly I feel about protecting my children. Ennyire mélyen érzek az iránt, hogy mennyire védeném a gyermekeimet. And I know it sounds totally horrible for somebody to say this from the pulpit, but it's just the way I feel. És tudom, hogy talán szörnyen is hangzik ezt innen a pulpitusról kimondva, de valójában így érzek. You abuse my children, you will go to the hospital. Hogyha visszajössz, tehát ilyesmit követsz el a gyermekeimmel, akkor kórházba jutsz. You know, but Jacob, you know, Jacob's like, he heard it and he waited for his boys to come home. És ugye Jákob meghallotta, de várta, míg a fiai hazajönnek. I don't know why, but they come home and they're very angry. Nem tudom igazából, hogy miért várta meg őket, de amikor hazajöttek és meghallották, akkor nagyon mérgessé váltak. And their anger was justified. És igaz haragjuk volt. It's okay to be angry sometimes. Rendben van, hogy néha az ember... I would be angry. De én is And megharagudtam volna. you know, honestly, I would probably hurt somebody. És még én is nagyon megharagudnék, és lehet, hogy még bántanék is valakit. But that would be sinful and I know it. But I would probably still do it. Én tudom, hogy az bűnös lenne, de ennek ellenére valószínűleg ütnék, tehát ennek ellenére is erőszakot tennék. The Bible says to be angry and don't sin. A Biblia azt mondja, hogy haragudjatok, de ne vétkezzetek. And in a case like this, just honestly, super hard. I think impossible. De ebben az esetben számomra ez ilyen szuper nehéz lenne, szinte lehetetlen. But they were angry and rightfully so. De itt ők megharagszanak, és a haragjuk igaz. Imagine somebody in your family was abused or raped. Gondolj bele, hogyha a családodban követnének-e valaki ellen ilyen erőszakot vagy visszaélést. Would you be angry? Feldühödnél? If you say no, then there's something wrong with you. Ha azt mondanád, hogy nem, akkor valószínűleg nem stimmel veled valami. It should make you angry Ez fel kell, hogy dühítsen téged. when somebody hurts another person. Amikor valakit When bánt, somebody másik ember. abuses another person, violates another person. Amikor megerőszakol, meg ilyen visszaélést követel vele And the szemben. question is, how do we deal with the anger? És a kérdés az, hogy mit kezdünk ezzel a haraggal. Like I said, I would probably deal with it very poorly and sinfully. Amint én mondtam, én valószínűleg nagyon szegényesen és bűnös módon bánnék And I vele. say that to you because I'm honest and I'm a sinner. És ezt azért mondom el nektek, mert őszinte vagyok, és meg hogy bűnös is vagyok. I would hope I could be angry and not sin, but I doubt it. Szóval remélem, hogy úgy haragudnék meg, hogy nem követnék el bűnt, de azért ezt kétségbe vonom. And Hamor spoke with them, saying, "The soul of my son Shechem longs for your daughter. Please give her to him to be his wife. Make marriages with us and give your daughters to us and take our daughters for yourselves. You shall dwell with us and the land shall be open to you." Dwell and trade in it, and get property in it. And Shechem also said to her father and her brothers, "Let me find favor in your eyes, and whatever you say to me I will give you. Ask for me as great a bride price and gift as you will, and I will give you whatever you say to me. Only give me the young woman to be my wife." 12. versig. És így szólt nekik Hámor: Fiam, Sikem, teljes szívemből szereti a lányotokat, kérlek, adjátok hozzá feleségül, és kerüljetek velünk sógorságba, a ti lányaitokat adjátok nekünk, és a mi lányainkat vegyétek magatoknak. Lakjatok velünk, a föld előttetek van. Lakjátok és kereskedjetek rajta, szerezzetek birtokot benne. Sikem is mondta Dína atyának és az ő bátyjainak: hadd találjak kedvet előttetek, és bármit mondotok nekem, megadom. Akármilyen nagy jegyadományt is ajándékot kívántok, megadom, ahogy kéritek, csak adjátok nekem a leányt feleségül. So get the situation here. Shechem and his dad pull up
and say, hey, let's make something good out of this. Tehát, hogy ez lett az helyzet, és akkor Hámor azt mondja, hogy hozzunk ki belőle valami jót. Let the kids get married. My son, okay, he raped your daughter, but he loves her, so let's let him get married. Hát, hogy igen, az én fiam megerőszakolta a te lányodat, de hát akkor házasodjanak össze. And Shechem doesn't even say, I'm sorry. He just says, hey, I love her. Whatever you want, I will give it to you. És akkor Shechem nem is mondja azt, hogy elnézést, hanem így, vagy az apja és Hámor is azt mondja, hogy szeretem a fiamat, és akkor megadom neki mindazt, amit kér. No, Shechem says to Jacob, I'll give you whatever you want for your daughter. Tehát igen, de nem kér elnézést Shechem sem, hanem csak mondja Jákobnak, hogy bármit megadok a lányodért. Anything. Bármit. And the situation was this. Csak következő volt a helyzet. Is Jacob, Israel, the one through whom the promised Messiah would eventually come? Itt van Jákob, Izrael, akinek a vérvonalából a megígért messiás majd jön. Would he allow his family to intermarry with non-believers or not? Hagyhatta volna-e, vagy hagyhatná-e egyesülni más emberekkel a családját, vagy sem? Hard choice. Nagyon nehéz választás. And it's a very hard choice that a lot of people are faced with today. És ugyanígy nagyon nehéz választás ma is minden embernek, akik ezzel I'm a Christian, but my girlfriend or my boyfriend is not. Hogy én keresztény vagyok, de ott a barátom vagy barátnőm, ő meg nem. They love me and I love them. Ők szeretnek engem, én szeretem őket. But I know God's word says not to be unequally yoked. What do I do? De a Biblia azt mondja, hogy ne legyetek felemás igában, hát akkor most mit csinálok? What do I do? Mit kéne tennem? It's a choice a lot of people have to make. Ez egy olyan döntés, amit nagyon sok embernek meg kell hoznia. And there are consequences to the choice. És vannak következményei a döntésnek. If you choose to say, no, I will not marry a non-believer, it means you might be single. Hogyha például azt a döntést hozod, hogy nem megyek hozzá nem hívőhöz, vagy nem veszek el nem hívőt, akkor lehet, hogy egyedülálló maradsz. If you say, well, I'm going to marry them anyways, you run the risk of turning away from the Lord. Hogyha pedig azt mondod, hogy most függetlenül attól, hogy hívve vagy nem, hozzámegyek vagy elveszem, akkor pedig azt kockáztatod, hogy elfordulsz az Úrtól. You know, I've seen it happen before, and I know I'll see it happen again, unfortunately. Girl meets boy. Láttam már, és valószínűleg még látni is fogom. Ugye a leány találkozik a fiúval. Girl's Christian, boy's not Christian. A leány keresztény, a fiú meg nem. There's sparks flying. Repülnek a szikrák. Ilyet mondom. No, I don't think so. They start to fall in Remeg a love. levegő. They start to fall in love. Igen, szóval elkezdenek szellembe esni. Girl is coming to church. A leány jár gyülekezetbe. And then, oh, there's a family gathering on Sunday. Oh, there's a disznóvágás. Oh, there's this. Oh, there's that. De aztán a gyülekezetjárás helyett idő, tehát itt egy családi összejövetel, ott egy disznóvágás, amott ez, emittem az And they go from being a regular faithful member of the church to showing up once in a blue moon. Szóval, hogy a gyülekezetnek a rendszeres tagjából, meg gyülekezetbe járásból egy ilyen hébe-hóba gyűlibe járás lesz. And it's a choice. És ez egy választás. And honestly, I don't know the difficulty of the choice. És őszintén én nem tudom igazából, hogy ez mennyire nehéz. But I pray for those people in our church who are single. De imádkozom az egyedülállókért a gyülekezetben. And I encourage you to pray as well. És bátorítalak benneteket, és hogy ti is imádkozzatok. Pray that they would find a Christian spouse. Azért imádkozzatok, hogy találjon magának keresztény párt. And pray that they would not turn away from the Lord in looking for one. És azért is, hogy ne forduljon el az Úrtól, és úgy keressen magának párt. And then verse 13, the sons of Jacob answered.
Not Jacob, his sons. Tehát a 13. versben pedig ugye nem Jákob, hanem Jákob fiai válaszolnak. They answered Shechem and his father deceitfully. Oh, looks like the boys learned something from their dad. Jákob fiai pedig álnokul feleltek Sikemnek és Harmonnak az atyjának, mintha tanultak volna valamit az édesapjuktól. How to deceive people. Hogyan kell átverni embereket. Because he had defiled their sister Dinah, and they said to them, "We cannot do this thing to give our sister to one who is uncircumcised, for that would be a disgrace to us." Because circumcision was a symbol of the promise of God and the blessing of God. Azért szólt így, mivel megszeplősítette Dinát az a húgokat, azt mondták nekik, nem tehetjük, hogy húgunkat körülmetéletlen férfiúnak adjuk, mert ez nekünk gyalázat volna, hiszen az ugye számukra szövetségbe tartozás jele volt. It was the sign of the eternal covenant that God made with Abraham. Az Ábrahámmal kötött örök szövetség jele volt a körülmetélkedés. And those who were circumcised recognized Abraham as their father. És akik így körülmetélkedtek, azok elismerték Ábrahámot atyuknak. And they said, "We can't give her to you because you're uncircumcised." És ezért mondják, hogy nem adhatjuk nektek, mert körülmetéletlenek It'd be a vagytok. disgrace for our sister to marry a non-believer. Ez egy ilyen szörnyűség lenne, egy istelenség lenne, hogyha ez megtörténne. Now only on this condition, verse 15, will we agree with you that you will become as we are by every male among you being circumcised. Then we will give our daughters to you, and we will take your daughters to ourselves, and we will dwell with you and become one people. But if you will not listen to us and be circumcised, we'll take our daughter, and we will be gone. 17. Csak úgy egyezünk meg veletek, ha hasonlók lesztek hozzánk, ha minden férfi körülmetélkedik közületek. Így a mi leányainkat nektek adjuk, a ti leányaitokat pedig elvesszük. Veletek lakunk, és egy néppé leszünk. 17 is. Ha pedig nem hallgattok ránk, hogy körülmetélkedjetek, vesszük a lányunkat, és elmegyünk. So, you want to marry Dinah? Get circumcised. Ha szeretnétek, vagy szeretné elvenni Dinát, akkor mindenki metélkedjen körül. Most grown men would say, nah. Hát azért a legtöbb férfi ember azt mondaná, hogy na nem áll. But their words pleased Hamor and Hamor's son Shechem. Verse 18. De 18-as versben is tetszett azoknak a beszéde Hámornak, Sikemnek, Hámor fia. So Jacob's sons say, all you guys, every single guy needs to get circumcised, then you can marry our sister. Tehát Jákob fiai azt mondják, hogy ha minden férfi itt körbemetélkedik, na akkor elveheti Sikem a húgunkat. Okay, sounds good. Hámor meg azt mondja, hogy oké, ez jó hangzik. And the young man did not delay to do the thing, because he delighted in Jacob's daughter. Now he was the most honored of all his father's house. So Hamor and his son Shechem came to the gate of the city and spoke to the men of the city, saying, "These men are at peace with us. Let us dwell with them in the land and trade in it. For behold, the land is large enough for them. Let us take their daughters as wives, and let us give them our daughters. Only on this condition will the men agree to dwell with us and become one people, when every male among us is circumcised as they are circumcised." 22. versig, és tetszett azoknak beszéde Harmonnak, Sikemnek, Harmon fiának, nem is halasztotta az ifjú a dolog véghezvitelét, mert igen szerette Jákob leányát, neki pedig atya háza népe között mindenkinél nagyobb becsülete volt. Elment azért Hámor és fia Sikem a városuk kapujába, és így szóltak városuk férfiaihoz. Ezek az emberek békességesek velünk, hadd lakjanak-e földön és kereskedjenek benne, mert íme, a föld elég tágas nekik. Leányaikat vegyük magunknak feleségül, és a mi lányainkat adjuk nekik feleségül. De csak úgy egyeznek bele a férfiak, hogy velünk lakjanak, és egy néppé legyenek velünk, ha minden férfiú körülmetélkedik közöttünk, hogy ők is körül vannak metélve. So they're talking to all the men of the city, the leaders of the city council. Hey, we all got to get circumcised, and then we'll be one people with these people. Tehát itt a helyi tanács keretében ezt így megbeszélték, hogy akkor az lenne a feltétel, hogy szépen mindenki körbemetélkedik. And they say, will not their livestock and their property and all their beasts be ours? They saw like, hey, we could profit from this.
És látjuk, hogy ebből profitálni is lehet, mert ugye kereskedjenek a elég 23. Igen, nyári jószágok és minden barmuk nem a miénk lesz-e. Only let us agree with them and they will dwell with us. Csak egyezünk meg velük, akkor velünk laknak. And all who went out of the gate of his city listened to Hamor and his son Shechem, and every male was circumcised, and all who went out of the gate of his city. És engedett Hámornak és Sikemnek, a fiának mindenki, aki városa kapuján kijárt, és körülmetélkedett minden férfiak közé város kapuján kijárt. On the third day, they were sore. Two of the sons of Jacob, Simeon and Levi, Dinah's brothers, took their swords and came against the city while it felt secure and killed all the males. És harmadnapon, 25. verstől, amikor ők a sebb fájdalmában voltak, Jákob két fia, Simeon és Lévi, Dina bátyjai fegyvert ragadtak és elszántan a városra törtek, és minden férfit megöltek. Now, of course they were sore. They just had a pretty painful procedure in a pretty non-21st century sterile environment. Hát persze, hogy ilyen sebb fájdalmában voltak, amikor egy nem akármennyire fájdalmas műtéten estek át, egyáltalán nem steril körülmények között. Nem is a 21. századi körülményekről nem is beszélünk. And then Simeon and Levi. És akkor a Sémi és Lévi, Simeon és Lévi, Dinah's brothers. Dina bátyjai. Take their swords. Veszik a fegyverüket. And they go and they slaughter. They commit genocide and kill all the people. És a lényegében genocidiumot hajtanak végre itt ezek a népírtást. Bátyok, igen, népírtást. Magyarul. Igen. Tehát azzal, hogy kiírtották gyakorlatilag a falut. All the brothers were involved in this, but it was Simeon and Levi who actually murdered everybody. Ugye minden báty benne volt ebben, tehát minden tesó, de Simeon és Lévi volt azok, akik ténylegesen elkövették. And they killed, verse 26, Hamor and his son Shechem with the sword and took Dinah out of Shechem's house and went away. The sons of Jacob, now all the other brothers, come upon the slain and plundered the city because they had defiled their sister. They took their flocks and their herds and their donkeys and whatever was in the city and in the field, all their wealth, all their little ones, and their wives, all that was in the houses, they captured and plundered. 29. versig. Hámort és fiát Sikemet fegyverére lehányták, és elvitték Dinát Sikem házából, és elmentek. Jákob fiai átgázoltak a megölteken, és feldolták a várost, mivel megszerbölösítették hókat. Elvitték a juhaikat, barmaikat, szamaraikat, és azt, ami a városban és a mezőn volt. És minden vagyonukat, minden gyermeküket, feleségeiket fogva ejtették, és elraboltak mindent, ami a házakban volt. So far, what have we seen? Mit láttunk eddig? We've seen Jacob make a bad decision about where to settle his family. Ugye Jákob hozott egy rossz döntést azzal összefüggésben, hogy hova telepszik le a család. We saw Jacob not showing proper care for his daughter, letting her just go do whatever she wanted. Aztán, hogy Jákob nem tanított felelősséget a leánya felé, nem vigyázott rá, jól engedte, hogy oda menjen, ahova ő akar. He didn't guide her well. He didn't lead her well. Nem vezette jól a leányát. Shechem rapes Dinah. Sikem megerőszakolja Dinát. Jacob and his sons, or Jacob's sons rather, deceive Shechem and his dad. Jákobnak ugye többi gyermekei, tehát a testvérek, azok meg átverik a Sikem apját. And now they go kill all the people, all the men, and they take everything else. És akkor most meg elmennek, megölnek minden férfit, és elrabolnak mindent. Now, everybody was wrong. Igazából senkinek nem volt igaza, mindenki tévedett. I guess you could say that the sons of Jacob were right for being angry that this happened to their sister. Talán azt gondolod, hogy Jákob... You can't say it. Talán igazuk volt abban, hogy haragudtak, hogy ez történt a húgukkal. Igen, tehát a haragjukban igazak voltak. But their
action of slaughtering all these men was not good. De ezeknek a férfiaknak a lemészállása az nem volt jó. You know, they had the right to be angry, but they sinned by killing everybody. Szóval meg volt a joguk arra, hogy mérgesek legyenek, hogy haragudjanak, de nem volt meg a joguk, hogy mindenkit megöljenek. And Jacob said to Simeon and Levi, "You have brought trouble on me by making me stink to the inhabitants of the land, the Canaanites and the Perizzites. My numbers are few, and if they gather themselves against me and attack me, I shall be destroyed, both I and my household." But they said, "Should our daughter should he treat our sister like a prostitute?" A 34. végéig. És ekkor így szólt Jákob Simeonnak és Lévinek: "Megháborítottatok engem, és utálatossá tettetek a föld lakói előtt, a kánaániek és a periziek előtt. Én csak kevesebb magammal vagyok, s ha összegyűlnek ellenem, levágnak és elvesztenek engem egész házam népével együtt." Azok pedig ezt felelték neki: "Hát úgy kellett bánni a húgunkkal, mint tisztátalan személlyel." Their question was right. Should they treat our sister like a prostitute? No, they shouldn't. Igaz volt a kérdésnek, hogy úgy kell bánni vele, mint egy prostituálta. Persze, hogy nem. Were their actions right? No, they were not. A cselekedetük az nem volt, az nem. But look at what Jacob does. De lássuk meg, hogy mit tesz Jákob. He doesn't say, "Boys, that was wrong what you did. You should, that was wrong." De ugye nem mondja azt Jákob, hogy fiúk, azért ezt nem kellett volna He doesn't focus on the morality of their actions. Nem a morális részét veszi annak, hogy mi történt. He focuses on the possible consequences. Hanem annak lehetséges következményeivel That the foglalkozik. people of the land might harm us. Hogy bántatnak bennünket itt a terület emberei. That the people of the land might destroy us. Hogy esetleg megölhetnek bennünket. And I guess you could say he had the right to be afraid. Tehát valószínűleg mondhatnád azt, hogy joga volt félni. Because he knew that his sons put his family in a dangerous position. Mert mondhatnánk, hogy éppen a fiai hozták egy nagyon veszélyes helyzetbe. Because of their anger. Hogy ugye a dühük miatt. Their actions put the promise of God at risk. Hogy éppen a harag miatt a cselekedeteik az Isten ígéretét kockáztatták. Because if the Canaanites and the Perizzites came together against them, they would have slaughtered them. Mert ha a kánaániak, meg a periziek, meg ezek a környékbeli népek jönnek, akkor megölhetik őket. So Jacob was right to be afraid. Úgyhogy joga volt Jákobnak félni. Simeon and Levi were right to be angry. Simeonnak és Lévinek is joga volt dühösnek vagy mérgesnek, But haragosnak lenni. their actions were wrong. De a cselekedeteik azok helytelenek voltak. And this all happened simply because Jacob wasn't where he was supposed to be. És egyszerűen azért történt, mert Jákob nem ott volt, ahol lennie kellett volna. He was only halfway. He didn't go to where God wanted him to go. De nem ment el addig, ameddig Isten mondta neki, hogy menjen, félúton volt. And we're going to see next week God's going to speak to Jacob and say, "Go to Bethel." És akkor látni fogjuk, hogy Jákob jövő héten, hogy Jákobnak szól Isten, hogy menjen Bételbe. Go back to the house of God. Menjen vissza Isten házába. And there he's going to build an altar. És akkor ott egy oltárt fog építeni. And another sad thing, and I'm going to finish with this tonight. És aztán ezzel fejezem be egy másik szomorú dolog ennek kapcsán. In this whole chapter, Az egész fejezetben there's no mention of God. nincs szó Istenről. It's not, "God, where do you want us? God, where do you want our family? Nincs ott, hogy Isten, hol akarsz látni bennünket, hol szeretnéd a családunkat God, where do látni, you want my kids to be? hol szeretnéd a gyermekeimet látni, God, what friends do you want us to have?" milyen barátokat szeretnél, hogy legyen nekünk. It was just going after what they thought was right. Hanem úgy saját fejük után mentek, And ahol the gondoltak. big lesson for me És a nagy lecke számomra, is to make sure I'm seeking God in the decisions in my life. hogy bizonyosodjak meg arról, hogy a döntéseim meghozatalában keresem Istent.
Because I so many times, I just do what I think is right. Mert olyan sokszor csak egyszerűen teszem, amit én helyesnek gondolok. And so many times when we do what we think is right, we're only causing pain. És amikor a sok alkalommal csak azt teszek, ami a mi szemeink előtt helyesnek tűnik, akkor csak fájdalmat Pain okozunk. to ourselves and pain to others. Magunknak is, meg másoknak is. So let's seek God Ezért keressük Istent in our lives. az életeinkben. Let's pray. Imádkozzunk. Lord, we thank you for your word. Uram, köszönjük And neked a te szavadat. this is a very hard chapter Ez egy igen nehéz fejezet. because it brings up the reality of sexual abuse. Mert a szexuális visszaélésnek a valóságát tárja elő. And the fact that men would abuse women sexually angers me. És a tény, hogy a férfiak így szexuálisan visszaélnek nőkkel, az megharagít. Lord, I thank you that you've allowed us as a church to support a foundation that helps these women. És köszönjük, Uram, hogy támogathatunk, Uram, egy olyan alapítványt, amely segít az ilyen nőkön. We pray you'd bless that foundation, bless those women, protect them. És imádkozom, Uram, hogy áld meg ezt az alapítványt, áld meg, Uram, és védd meg azokat a nőket, akikkel foglalkoznak. Lord, I pray that you would protect the women of our church especially. És különösen a mi gyülekezetünkben járó itt lévő nőket védd meg, Uram. Protect our children. A gyermekeinket, Uram. So that we would never have to respond in an ungodly anger. Hogy soha ne kelljen egy istentelen haraggal válaszolnunk. Because God, honestly, I'm afraid of how I would react. Mert Uram, én őszintén félek attól, hogy vajon én hogyan reagálnék. I probably would not react well. És valószínűleg nem helyesen reagálnék. So Lord, help us to protect, especially us men, Lord, help us to protect the women and the children of the church. És azért segíts nekünk, különösen nekünk férfiaknak védelmezni a gyülekezetünk asszonyait, nőit, leányait. Lord, we love you. Uram, szeretünk téged. We ask that you would lead us. És kérünk téged, hogy vezess bennünket. In your name. A te nevedben. Amen. Amen.